Szia, Bond! James Bond! Szevasz, jó vagy? Jó, csak jön, hogy jó vagy? Jó, mert az, hogy így nagyon dolga forgalmazosan. Láncolj már, ne beszélgess fasztal! Hogy elhúzzuk az egész részt. Várj a történetet. Hát nem így nagyon De fényképezel figyelj! Macska, hol vagy bányában, az meg? Hát a bányában az olyan kecibe van. Most másik. Most... A pankának letisztépte a lábai. Én biztos, hogy de most nem vagy érdem, mert érdem sokkal jobb a vétel. Biztos, hogy nem vagy érdem. Mert nem a minden. Csak azért, mert ez a reklámértéke van, hogy hol készült. Tudom. Előadás van, Viszont na, erre táncolják. mi van? Ezt szoktuk. Ez jó! Kozmán! Gyere, de Peti! Én nem megyek kamerára, jól van, nyugi. Ne, fölül kamera. Fölök! 3-1! És gyere! Szokásos mozgást kérem! Nagyon gyenge van! Köszönöm, írtam meg! Tolnok utca 26! Tolnok! Tolnok utca 26! Milyen? Tolnok! Tolnok! Írtam csak Tolnok! Tolnok utca 26. Tolnok! Tolnok utca 26, ugye? Nem, még nem. Nem forog te homoszexuális, kamera. Kozmán! De én nem merek rajta! Ne megy a kurva anyádba! Megy a kurva anyád. Igen! From Ghostbusters by Airstyle. Az lesz a címe. Holnap kéne. Megképted a fakának a fülét, te állat! De nem mutatom! Hát sugok! Hogy jöttem el? Hogy jöttem el, te fasz?